Biztosan ti is hallottatok már az új Ryzen szériáról, a harmadik generációról. Az egész a köré épült, hogy a negyedik generációs PCI Express-t is tartalmazza már, pedig jócskán többről van szó. Ennek bemutatására pedig a jelenleg kapható legnagyobb processzort választottuk, a Ryzen 9 3900X-et. Vegyük át az alkatrészeket. A processzor 12 maggal és 24 szállal rendelkezik, melyhez 3,8 GHz alap és 4,6 GHz turbo órajel társul. Mindezt megfejeli egy 105 wattos TDP, mely ehhez az órajelhez és a maxszámhoz képest jócskán kevésnek számít a 7 nanométeres gyártás technológiának köszönhetően. A processzort a gyári RGB igencsak méretes hűtőjével fogjuk hűsíteni, melynek hatékonyságára a tesztünk során fény derül. A processzort egy MSI Mag X570 Godlike alaplapba helyeztük, mely egy kellően izmos alap a számítógépnek. Az alaplap a legjobb minőségi komponenseket kapta, mely jócskán rányomott az árcédulára is, portokból több van, mint elég, bővíthetőség is teljesen maximális. Ami még durvább, hogy az alaplapon egy kis OLED kijelző van, illetve kiegészítőket is kapunk hozzá. Köztük egy 10 GB-es hálózati kártyát, illetve egy M2 SSD bővítőt, ha nem lenne elég, az így is 3 darab. RAM-nak a G-Skill Trident Z Gold szériáját kaptuk, mely 2x8 GB-tal egy 16 GB-os kitet képez 3600 MHz-es órajellem, mely azért lássuk be, nem gyenge, meg azért csukár is, na. Alapvetően sosem voltam túlzottan nagy FSP fan, de ezt teljesen megváltoztatta ez a tápegység. Szeretem, ha valami minőségi, nehéz. És ez abszolút elmondható az FSP Hydro G 750 wattról. Ez egy rettenetesen kényelmesen szerelhető moduláris tápegység Gold certifikációval, mely akár 94%-os hatékonyságú is lehet, ami azért nem rossz. A gépház is egy kifejezetten jó árértékarányt képvisel. 26 000-ért megint csak egy üveg RGB házat kapunk, és ahogyan a videóból is kiderül, bőségesen egy komoly konfigot is el tudunk benne helyezni, bármi szerelési probléma nélkül. És a legjobbat a végére hagytam. Háttértálnak egy Aorus NVMe Gen 4-es 2 TB-os SSD-t fogunk használni, melyek ki tudjuk aknázni a negyedik generáció által nyújtott lehetőségeket. Na de elég a rizsából, rakjuk is össze. Can you help me find a way? Where is the God that I need? Can I get some help today? Lord, help me with the blood that I bleed. I want to know if you be the shoulder that I need. I want to go, so take me to Neverland. Anxiety taking over me, I can't be the only one left. No, society breaking up on me, I just wanna be felt and taken to Neverland.
starters. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise. A couple milli now, I'm causing a commotion. I've been coasting, hear my name around the world like an explosion. So rise up, rise up. We are the apocalypse, and a path that keeps us floating. As we fly above the stars, the hype won't scare us falling. So rise up. I'm too great to be landed. Rise up. Way too great to be standing. They ain't never gonna stop us. Fly by them like choppers. Better tuck those risks, hold one of my fists. We fire starters. Let's go. One out of a million will reach those heights. Always had a feeling that I won't deny that work never could toss. Look in my eyes, I'm on the rise. Na most pedig térjünk rá a lényegre, az összegzésre. Geekbench 4 egy magban utolérte az Intel 9. generációját, de nagyon apró overclockkal továbbra is gyalázza az Intel. Összmagos teljesítményben természetesen az AMD 12 mag 24 szájával odaver az Intelnek. A Cinebenchnél már csak az összmagos teljesítményt tudtuk mérni, ott azonban kifejezetten kijön a processzor ereje. Hiába volt két Intel processzor felhúzva 5 GHz-re, az alap turbóórajeles AMD össze-vissza verte az egész Intel mainstream mezőnyt. Az SSD-t se hagyjuk ki, hiszen ott elég nagy eredmények születtek. Ahogy láthatjátok, egy mérést elvégeztünk rajta, és az eredmények igencsak meggyőzőek. Az, hogy nekünk ez feltétlenül szükséges, erre egyértelmű a válasz, nem. Abszolút nem. A Windows gyorsabban nem fog bootolni, de még csak a játékok sem fognak sokkal gyorsabban betölteni. Ez leginkább a munkafolyamatoknál lesz hasznos, ha netán több 100 gigás nyers videófájlokkal dolgoznánk, de lemerem fogadni, hogy köztetek igencsak kevés ilyen felhasználó van. Aztán, ahogy említettem, térjünk is ki a hőfokokra. Véletlenül se használjátok a gyári hűtőjét a processzornak. Nagyon szép, nagyon csicsás, hiába méretes, totál nem tudja lehűteni a processzort. De ez nem feltétlenül írható fel az AMD számlájára, lássuk be, hogy 4 GHz felett 12 magot nem egyszerű lehűteni, 7 nanométer ide vagy oda. Egy picit komolyabb hűtővel semmiféle gondunk nem adódhat. Elrettentésképpen elmondom a hőfokokat is, amiket mértem. A minimális hőfok, mikor üresben járt a gép, 40 fok volt, az átlaghőmérséklet mérés alatt 69 fok volt, míg többnyire nagy terhelésnél simán felcsapdosott 91 fokra is. És végezetül ajánlom-e az AMD új generációját az Intel helyett? Természetesen. Olcsóbban kaptok több magot, mely azért majdnem utol is éri a 9. generációs Intelt, és azért turbórójel sem hatalmasan nagy, simán van benne még overclock potenciál, amivel a határa csillagos ég, tehát abszolút ajánlatos ez a platform is. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, ha szeretnétek még hasonló videókat, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le semmiről. Sziasztok!